korábban miért nem kezdted el? Miért nem léptél be időben? Bocsánat. Na, még egyszer. Nincs szebb állat, mint a lúd, nem kell néki gyalog út. Hopp a jégen, mezit láb, úgy kiméli a cizmát. Jó lesz, Magyikám. Jó. Hely Gunnárom, Gunnárom. Hely Gunnárom, Gunnárom. Jó lesz, leféludom a nyáron. Leszen kettő vagy három, bizony Isten nem bánom. Ez az, igen. Izgulok, Magyikám. Nincs szebb állat, mint a lúd, nem kell néki gyalog út. Télen, nyáron, ha ki jár, felneveli a határ. Csodálatos volt, ugye, Matyikám? Csodálatosan énekeltem. Csodálatosan. Ugye? Csodálatosan. Csak kár, hogy pösze vagy. Mi vagyok én? Pösze. Pöfe! Én! Te! Na hát, ezt kikérem magamnak. Én igenis egy rendes, becsületes liba vagyok, és nem pöfe. Egyáltalán mi az, hogy pöfe? A pöfe az pöfe. Aha. Pöfe vagy is kész. Adj aludni. Nem, követelem, hogy tessék megmagyarázni, mi az, hogy pöfe. Ja, jó. Mondd azt, hogy nincs. Nincs. Na látod, ez a pösszeség. Na hát, Matyikám, igen, nagyon szalódtam most benned. Tegnap még azt mondtad, hogy már egészen jól megy nekem a beszéd. És ha megtanulok szépen énekelni, akkor én leszek a világ legokosabb libája. És rengeteg pénzt fogunk keresni. Mondtad, vagy nem mondtad? Na hát, ezzel aludt. Ilyen fontos beszédet mondok hozzá, és akkor... Alszik. Matyika! Hol vagy? Merre vagy, kisfiam? Matyi, keresz az anyukád. Nem hallod? Na hát, megyek és meg is mondanak neki. Just is, mert azt mondtad rám, hogy pöfe. Úgy is megmondalak. Matyi, hol vagy? Cokolom. Matyi! Cokolom, a Matyi el van bújva, és ott alszik az árokparton, és azt mondta rám, hogy pösze. Ej, de gágog ez a liba. Mit csinálok én? Na, gyere ide. Gyere ide szépen, Galiba. Édes kis jószág, egyetlen vagyonkám. Ugye éhes vagy? Ugye elfelejtett kihajtani az én lustafia? Igen, felfelejtett. Még teszik, még szimogatni. Látod, kislibám, milyen keserű sora van manapság a magamfajta szegény özvegyasszonynak. Ami kevéske búza, és mi egymás megterem a földecskében, az mind az utolsó szemig elviszi Dézsmába a döbrögi uraság, ennek a vármegyének a gonosz ura. Jaj, uram, teremtő, mit is beszélek? Itt még a falnak is füle van. Az Isten áldja meg a mi jóságos urunkat, a nemes szívű és jótékony vitéz döbrögfalvi döbrögi méltóságos urat, a mi édesapánkat. Meg kell adni a tisztességet, mert még meg is botoztat. Mit ad a félő szöreg asszony? Mit gágogsz te? Mi szoda? Még a én gágogok. Na hát. Elhallgass te. Jussze. Kapj el, ha tudsz. Na megállj csak! Várj csak! Állj meg, ha mondom! Matyikám, segíts! Verekszik az anyukád! Segíts! Mi az? Mit akarsz már megint? Gyorsan, hadd bújjak az öletbe! Megállj csak! Jaj. Te meg itt vagy, Matyikám! Tűvé tettem érted a házat!
Na gyere, édesfiam, segíts öreg anyádnak. Hozz egy kis friss vizet a kútról, aztán kaszáld le a lucernát. Ugyan, minek? Hogy minek, te gazember? Ez az ilyen mondja, ér rám, hogy pörfek. Jaj, te büdös naplop. Hát miből akarsz végre megélni? Miből akarsz enni? Abból, hogy a hasadat sütteted? Igaza van. Ja, mi a csodának dolgozzam? Hiszen édesanyám betegre dolgozza magát, még sincs soha egyetlen betevő falatunk se. Édesapám azért halt meg fiatalon, mert beleszakadt a sok munkába. Én csak azt mondom, mindenki bolond ebben a cudarvilágban, aki dolgozik. Mert itt azok a legéhesebbek, akik a legtöbbet dolgozzák, csendesebb, és azok a leggazdagabbak, akik egész nap csak a hasukat süttetik. Hát én is süttetem a hasam, és gazdagabb is leszek, mint az egész falu együttvéve. Gazdagabb leszel? Igen. Gazdagabbám, egy kötéllel, amikor fölakasztanak naplopásért. Igen, viszont gazdagok leszünk. Hát, tudja, mit fogunk csinálni? Te csak hallgass. Mi? Még, hogy én hallgassak? Nem édesanyámnak szóltam. Nem magának szóltak. Mondtam, hogy fogd be a szád. Fogjon be a szám? Te! Hogy beszélsz a tulajdon édesanyáddal? Mondom, hogy nem magának szóltam. Nem magának. Ha nem nekem, akkor kinek? Ha nem magának, akkor nekem, ez világos. Nem, megmondtam, hogy elhallgass. Matyi! Én úgy a szádra ütök, hogy magam is megbánom. Sose bánja, vágja a szájba. Befogtad végre? Na ebből elég. Ebből elég. Nesze! Nesze! Ne! Meg az ember! Ne! Hát kérlek neked így beszélni az édesanyáddal. Ma hagyja már abba! Úgy kellett, káposztába, húzd kellett. Ne üssön már! Úgy kellett, káposztába, húzd kellett. Mondom, hogy nem magával beszéltem, édesanyám, hanem a libával. A libával? Velem bizony. Vele bizony. A libával? Ó, uram, teremtőm, miért versz mindig? Miért versz mindig engem? Nem elég a szegénységem. Nem elég, hogy naplopó a fiam. Most még az eszét is elvetted szegénynek. Mit kezdjek én egy hibbant, félbolonddal? Jaj nekem, jaj! Édesanyám, ne jajgasson jaj már! Nekem, jaj nekem, féljen, hogy meghibbantunk! Így már, csak sose féljen, hogy meghibbantam. Mert én igen nagy dolgot eszeltem nagy ki. Nagy dolgot eszeltünk ki. És ettől a nagy dologtól igen gazdag leszek. Sok-sok pénzünk lesz. Ujjaj, tényleg bolond. Sejemben, bársonyban fogok járni. Eszét vette az éhezés. Hat lovas hintóm lesz. Gyönyörű palotám, maradj már csak. Katalában forgó liba ollat. Igen, és abba a palotába elviszem magát. Jaj, bolondabb, mint hittem. Ott aztán sejem ruhát adok magára, és olyan asztalhoz ültetem, amely csak úgy roskadozik a sok finom falattól. Lesz azon aranysárga húsleves telistele tésztával, utána töltött káposzta. Csend! Meg egy szomó szaláta. Mondta. Uram, teremtőm, ne haragudj rá, csak az éhség vette el az eszét. Aztán meg disznó sült, fácán sült, csirke sült, aztán torta, háromféle. És ha ezt mind megette, ráadásnak még egy liter frissen fejt tej. Jaj, nincs menekvés, nem bolond ez, hanem őrül. Nem hiszi. Nem hiszi. Nem hiszi. Na, édesanyám, akkor magának, de csak is magának, elárulom, hogy mit eszeltem ki. Én megtanítottam ezt a libát énekelni. Megtanítottad énekelni? Igen. Bizony. Galiba, az éneklő liba. Világszám. Gugegigágugagigú. Megtanítottad ezt a libát, amelyik itt gágog? Mi? Nincs menekvés, megkergült. Elviszik, becsukják. No, elég volt a jajőszékelésből, édesanyám. Ne sápítozzon, hanem üljön le szépen, nehogy összeessen a csodálkozástól. Így. És most nagyon figyeljen, Galiba. Kész vagy? Vigyázz a pöszeségre. Figyelem. Következik a világ legszenzációsabb mutatványa. Galiba, az éneklő liba.
Nincs szebb állat, mint a lúd, nem kell néki gyalog út. Hopp, a jégen lesz itt láb, úgy kimér. Jaj, hát ez nem lehet kibírni. Mi ez a rettentő gágogás? Maga csak gágogás? Az Isten szerelmére hallgattad már el ezt a libát. Jó, állj! Leszen kettő vagy... Mi az? Mi történt? Szétmegy a fejem ettől a gágogástól. De hát énekel. Hajd, szakmatyikám, mit ért a művészethez? Szőket öreg asszony. Megmondtam, hogy beze vagy. Nagyot hall az agyád. Tessék, menjünk és próbáljuk ki ott, ahol nem csak szüketek hallgatnak. Szóval azt mondod, hogy menjünk? Kisfiam, térjészhez. Ne üsz csúfot magadból. Már pedig én elmegyek és szerencsét próbálok ezzel a libával. Micsoda? Elvinnéd az egyetlen libámat? Igen. Földön futóvá tennél? Hát van neked szíved? Holnap kezdődik Döbrögben a vásár. Oda megyek. Oda megyünk? A libát nem adom. Meglátja, ül még maga sejemben, bársony van az én asztalomnál. Bolond vagy és makacs, mint az apád. Nem bánom, vidd a libát. Menj! Hát, ha így megtanulod, mi az életrendje. Ha a saját bőrödön tapasztalod. Köszönöm, édesanyám. Az Isten áldja meg magát a jóságáért. És ne féltsem, nem sokára megjövök, mint vagyonos ember. És akkor veszünk magának egy nagyot halló készüléket. Na, indulás, Galiba! Elmegyek, elmegyek. Elmegyek, elmegyek. Hosszú útra megyek. Hosszú útra megyek. Hosszú út porából. Tudom, atyikám. Hosszú út porából. Köpönyeget veszek. Köpönyeget veszek. Ugye jó, atyikám? Gyerünk együtt. Elmegyünk, elmegyünk. Hosszú útra megyünk. Jaj, de jó, ez. Hosszú köpönyeget Uram, teremtőm, add, hogy ne essék bántódása. Add, hogy ne fajják fel a farkasok. És add, hogy elkerülje, ami még a farkasoknál is rosszabb. Elkerülje Döbrögi uraságot.